Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, itt vagyunk újra, 2 Renault terméket hoztunk nektek, a srácok nagyon hozzá vannak szokva mostanában. Jó indulatos srác. Hozzá vannak szokva a versenyautókhoz, úgyhogy kapnak egy újat. Befogad a szádat. Úgyis mostanában annyit tesztelt Super 1006-os rallycross autókat János, hogy most megkapja azt, amelyiket még nem vezette, és egyébként itt van hozzá ellenfélnek, és azzal fogunk kezdeni, egy olyan Clio-vel én is annó az ősidőkben nem kezdtem, de hát folytattam a versenyzésemet. Az, hogy most éppen kinek megy pillanatilag jobban egy pályán vagy egy adott pillanatban, az csak a véletlen műve. Sikerült levernem Zollner Gyulát a mai versenyen. Bár János kijavított, hogy nem annyi lóerő van benne, mint én gondoltam, úgyhogy inkább mesélj te róla, mert hogy egyébként ez nem egy szériautó. Te még Salóssal mentél ezek szerint. Én nem tudom, miről van szó. Ugye ez egy Ragnotti Clio, annó ugye ebben szélesebb volt a nyomtáv, nem volt benne ABS, stb. 172 lovas volt. Azt hiszem könnyebb is, mint a könnyebb is, igen, azt hiszem 40 vagy 60 kg, valami ilyesmi. Azt már erre már is emlékszem, hogy abból csinálták annó az Engő Zoliék a kupásot. Ezzel lett bajnok. Így van. Igen. Hát akkor te magyarázkodjál tényleg. Mindkettőtöknek kedves autó. Igen, azért én örülök neki tényleg. Ez egy nagyon kedves autó számomra, ugyanis ezzel 2008-ban bajnok lettem. Előtte meg, amire én büszke vagyok, hogy Mihály Norbival csatáztunk a bajnoki címért 2007-ben, ő végül első lett, én meg második, de akkor is ez egy nagyon szép év volt. Mentem Gál Szabi ellen is, akinek állítólag ez az autója, tehát ez abból született. Pont mikor a tulajdonos srác mondta, hogy ez Gál Szabi autója volt, akkor én sokszor neki mentem. Úgyhogy... A szép emlék. Igen, a szép emlékek. Én nagyon szerettem ezt az autót. Ugye volt először, ti még úgy mentetek vele, hogy szériaváltóval, aztán volt benne egyenes fogazású váltó. Én úgy mentem vele, én mentem semi-slickkel, meg a végén már slickkel is. A slick az túlzás volt rá, mert ahhoz túl lágy volt, de szerintem semi-slickkel egy nagyon-nagyon jó indulatú, gyors autó. És most, hogy megtudtuk, hogy Julius Cézár korában minden rendben volt, igen, akkor meséljünk Csabi kapcsolódásáról a Renault termékekkel. Nekünk is volt 2 ilyen. De nem annyira örült neki. Ők a váltót sűrűbben cserélték. Igen, ugye ennek az autónak a gyengéje a Misi bácsi Racing. Igen, tehát azt el kell mondani, hogy nem gyári váltó volt az autóban, hanem egy magyar fejlesztésű. Hogy merre fejlesztették, az egy kérdés, de magyar fejlesztésű váltó amíg ment, addig jó volt. Amíg ment, jó volt, csak valamikor 7 km után szétesett, tehát azért azzal volt probléma. Hát csak hogy megszakítsanak. Én emlékszem olyan hétvégére, amikor az én autóm egyben maradt, de autón a hétvégén 17 váltót cseréltek a csapatok, tehát már nekem feltűnt, hogy mindenki váltót cserélt. Igen, tehát nálunk nekünk 2 ilyen Cliónk volt csapatszinten, amik ki voltak adva, de hát... 5 váltó. Igen, tehát elég drága volt egy szezon vele, mert állandóan váltócsere. Tehát a másik autókban fékbetét, üzemanyag, gumi, stb. A Cliónál váltó. Szóval vegyesek az érzelmek. De amikor megy, akkor jó? De amikor megy, akkor jó, igen. Ugye én versenyezni nem mentem a Clio kupába, azban nem indultam, viszont autóztattam, tehát ilyen vendégeket vittem vele annó. A versenyautó elég lágy volt, én arra emlékszem, tehát abban azt hiszem kávéfutómű volt, viszont egy ilyen nagyon lágy verzió, tehát az olyan... Igen, mert annó ugye, amikor kitalálták a Zoliék, akkor ez egy utcai P0 Nero gumira lett kitalálva, és utána ugye egyre jobban durvultunk el, hogy semi-slick gumi, és ahhoz már túl lágy volt. Ahhoz már nagyon lágy volt, igen. Tehát annak az autónak azt hiszem az egy apró problémája volt, de hát a Clio kupa, ugye az Astra kupa után az első ilyen modernkori márkakupa volt Magyarországon, szerintem a pályaversenyzés egyik aranykora, ha a magyar autósportot nézzük, amikor még nagyon sok induló volt és kitűnő csaták. És ilyen meg amikor Forma 1 mint... betétfutamon 40-en indultunk például. Hát indulni, de indultak, de 17-en értek célba. Hát az élet az kegyetlen. Na játsszuk le, ki kezd vele. Az a kedvenc versenyem, ugye Weber Gabi 2-szer bajnok lett vele. Szegény Gabi az egyiken azért nem indulhatott el, mert a versenyző igazásról elkésett, ugye a Forma 1-es betétfutam, és nem engedték elindulni. Polpozíció üres volt. Igen, Szamos olyan kemény volt, hogy megmondta, hogy akkor nem. Teljesen. Na játsszuk le, mert kíváncsi vagyok. Azzal kezdünk, melegíteni fogtok rajta egy kört, mert olyan fék van rajta. Igen. Hát
Megyek én el, Nézd, persze, majd Jani Sisakot menjen szerintem bele, azért vegyünk föl, mert van benne egy alapcső, meg ugye öv, ha akartok. Tőlem nem kötelező, abba kötelező. Szerintem Vegyünk versenyautónak értékeljük. Versenyautónak értékeljük, ezért is fogunk menni vele egy kört, mert olyan fékbetét van benne, amit melegíteni kell, mert nem fordultok be. Ez egy nagyon jó kis szemüszlő gumi. Igen. Én egy picit azt gondolom egyébként, hogy az új Clio Trophy-t veszélybe kéne helyeznünk, nem gondolod? Sőt? Annyi a változtatás, hogy ezt ilyen biztosan mondod? Ez egy sokkal kisebb, könnyebb autó. 49.408. Nem nagyon ül az elején? Szerintem nem. Az a 3 az nekem egy picit korainak tűnt. Igen. Ugye a utólag beszerelt váltónak egy iszonyat hosszú egyese volt, és utána ugye gyorsan fogytak el a fokozatok. Ha emlékszel még rá. Hát miután én csak az utcaival mentem, azzal így is úgy is sokat nem kellett. 5-et alig használtunk még a ringen is, emlékszem. Nekünk kellett azért. Figyelj, haladik. Ott a fék. Aláhajlított egy küplungot, hogy életre kelljék a motor. Ez... Jó, váltási idő az azért rendben van, na halljuk. A teljesített köridő 51,317 ezred. 51,317 ezred. Az nem jó. Az annyira nem. Insignia OPC előtt, meg Cooperes autó nem elé. De hát például a Twingo RS utcai változata is 2/10-del gyorsabb. Ádám S, Astra Kupa, az a szomorú, hogy az Astra Kupa 51,155. Clio RS utcai változata 59,109, és hát amit Trophy-t, amit terveztünk a második nekifutásra, de ott van a második nekifutás, az a 49,408, elsőre meg 50. Tehát az 51 az egy nagyon, nagyon furcsa idő. Na Mizu? Hát kuplung. Kuplung? Elindulásnál ugyanaz, mint nem tudom már melyik autóba. Volt valami, amivel másodikig ott álltál, emlékszem. Ne próbáljál nagyon elindulni vele, csak úgy Húrítsd meg! finoman. Meg úgy billeg. Tehát ez a futóművön kéne állítani. Egy számomra igen vállalhatatlan 51-3 körüli idő, igen maradt a rajtba, ezt tudjuk, de onnantól nem volt nekem ez olyan rossz, és az idő az nem mutatja azt, amit szeretnék látni. Igen, tehát mondjuk a rajt után azon is gondolkoztam, hogy megálljak, tovább menjek, megálljak, hogy a olvasói autó, mondom. De a kuplung tényleg nem volt jó, felváltottam a 2-est, ott is csak pörgött a motor, és semmi, nincs hajtás. Aztán akkor próbáltam, hogy akkor finom gázzal, vagy harmadikba, akkor úgy elindulgatott, de az nem az igazi, az biztos. Viselkedésileg meg szerintem kéne állítani, mert nagyon emeli a hátulját, nagyon az órára billen. Azt néztem, amikor beálltál a rajtba, hogy szerintem alapvetően is előre van billenve. Lehet, de az biztos, hogy... Majd beáll a Jani, nézd meg, hogy mintha magasan lenne a hátulja. Kéne valamit csinálni, mert annyira felemeli a hátulját. Aha, igen. Látod? Én ezt néztem, és amikor ott állt a kocsi, hogy alapvetően rá van nagyon pihenve az elejére. Neki meg ott volt baj. Neki meg a váltóval. Igen, egyébként furcsa, mert az ülésben pont van ez a maci fül, de nagyon alacsonyan, és nem tud így hátra húzni. Könnyököt meg a alkalad nem fél rendesen. Na, meglátjuk mi a vége. Pedig mondom, hangja van, még úgy néha halad is, főleg ott az egyenesben. És volt blokkolás, darálás, minden volt. Meg egyébként olyan furán fölpörög a motor időnként. Igen, szerintem csúszik folyamatosan a kuplung. Na halljuk. Hát
Szerintem nagy csoda, ez se lesz. Időmérés vagyok, a teljesített idő 49,948 ezred. 49,948 ezred. Azért az egy másik történet már az 51.3-hoz képest. Akkor rajtban nagyon sok maradt. Megveri az 240 ilyen performance-ot, tehát így is ez egy 55. idő. Hát Fiesta ST 50,1. Igen. Hát meg Forza OPC 49.4. Azért hát... Meg a sokat szídott Alfa 4C 49.1. Igen. 1.6-os Swift Cup 48.8. Hát ezek az idők elmúltak. Igen, sajnos. Sokkal jobb, de még mindig kéne. Petközzön, fiam. Doktor úr. Nagyon rossz lett? Nem. Mihez képest? Mondjuk mihez képest, mert a Csabinál sokkal jobb, 49.9, de oké, hogy megver 240-it, de Fiesta ST ott van a környékén, meg hát azért a sokat szídott 4C az 49.1, a Swift Cup az 48.8, MX-5 Slalom 49.5, utcai RS még a 2012-es 49.6, én meg ugye 49.9. Sokat javítottál, tehát 1,3 másodperc, tehát ez egy másik kör volt, az a rajt. Igen, a rajt ez nagyon sok, mert azt pont eltaláltam. Utána a kettes nem vettem elsőnek, ja, tehát hogy volt egy... Azt így a környék is hallotta, tehát Kakucsinárcs, Jál. Úgyhogy valószínűleg nagyon fent foghat a kupmunkban, nem tudom. Az a baj, nincs benne sper, tehát nekem pont az az érzésem nem jött vissza, amit imádtam a kivívókupás autóba, hogy a kanyarban én már gázzal megyek és azzal játszok. Itt ahogy például elpattogott, akkor kipörög a kerék a levegőbe. Tehát, hogy az érzés az nem volt meg. Amúgy úgy viccesen mozog, meg be lehet dobálni a kanyarokba, de például ezektől a gumiktól sokkal többet vártam. Ez se úgy tartott, így, mikor melegítő körbe is 4 kerékkel ide csúsztam, pedig nem volt egy őrült kanyartempó, és azt gondoltam volna, hogy sokkal jobb tapadásom lesz, de úgy nem. Úgyhogy minden ilyen kis átlagos volt, és emiatt az egész nem állt össze. Akkor egy újabb 1972-es top trükk, és Csiribá már is itt van mellettünk Lukács Kornél, akivel nagyon-nagyon sok időt töltöttem együtt különböző versenyágakban, mert hát igazániból Kornél, ami autósport, azt mindent kipróbált. A Forma 1-ben még nem hívták, de már ment mindenbe, figyelj, mindenbe. Most a rallycrosszal próbálkozik, igaz, nem ezzel az autóval, ezzel csak néha, hanem Európa-bajnokságon megy szuperkárral. Pár mondatban Kornél mondd el, hogy éppen miért ez van most itt, és éppen mi a pályafutásodnak az aktuális helyzete? Valóban nagyon sok mindent kipróbáltam már az életem során. Ugye nyilván akkor tudsz eldönteni valamit, hogy mi az, ami neked való, amikor már sok mindent láttál. Nagyon otthonosan érzem magam egyébként a rallycrossban, tetszik ez a rövid és intenzív versenyzés. Most az Európa-bajnokságon versenyzem egy Volkswagen Pólóval, ami 2013-ban volt gyári autó, és jelenleg pedig egy ilyen Renault Twingo-t hoztam ide, amilyenből már volt itt kategória szempontjából, tehát ez egy Super 1.6-os. 1.6-os első kerékmeghajtás, és kb. 240-245 lóerő körül lehet. 6-os szeki váltó, ugye amik itt voltak, a Suzuki az csak 200 volt, tehát hogy gyakorlatilag azt mondhatjuk, hogy ez a Twingo most jelenleg az egyik legerősebb, amivel lehetne menni. Mentél vele most a Magyar Bajnokságon egy párat, ha jól tudom, azért az eredmény az nem volt kérdéses. Igen, nem volt kérdéses, viszont amit még nekem foglalkoznom kell ezzel az autóval, bár ahogy láttam eddig előttem való versenyzők sem nagyon tudtak vele jól rajtolni. Tehát valami rajt készségszerű problémája van talán az autónak, de utána egyébként megkérdezhetetlen a tudása a kocsinak. Igen, hát azt hallottuk és láttuk, hogy melegítetted, akkor is elég agresszív volt. Köszönjük, hogy elhoztad, a fiúkhoz fordulok, újabb Super 1006-os, először hozzád, mert neked most már annyi tapasztalatod van vele, hogy mint égen a csillag. Hát ugye a Suzuki is nagyon éles volt, megmentem vele sokat, de alapvetően ugye a Zsoltinak a Fábiájához érdemes mérni, ugye az 2.35-öt mondott annó Zsolti, és nagyon érdekes lesz. Nekem az autó nagyon-nagyon tetszett úgy is, hogy ugye évelején mentünk vele ilyen nyálkás úton, de az nagyon összeállt, és igazából ez mindig is kíváncsi voltam, mert azért láttam én az EB-n, hogy ilyennel mennek még gyorsan, úgyhogy nagyon-nagyon sokat várok tőle. Igen, hát az Európa-bajnokságon 2 csapat van, a Set Promotion, akik üzemeltetik a Clio, vagy a Twingókat, és ugye van a Volland, aki meg a Skodákat, tehát ez a 2 harcos csapat van. Csabi, Super 1006 újra. Igen. Ez a kérdője volt, csak nem láttad, mert nem tettem oda. Vele jó beszélgetni. Tévéműsor. Jó élmények voltak ilyen a jellegű autókkal.
szerintem itt majd Janira kell hegyezni a dolgot. Ő nem van feszülve, tehát látom, hogy többször is feszülve. Jó, játsszuk le, aztán nézzük meg, hogy ki tud vele gyorsabban menni, míg a nyakunkban nem esik Közép-Kelet-Európa egyik legnagyobb vihara. Megyek vele elő. Bemelegíted neki, új, de drága! Vagy a rutinos tudod, hogy elmelegszik a gumi. Hát, mert a Önkaszadon ez is kérdés. Ja, tényleg. olyat is láttunk már. Olyat is láttunk már. Öltözzünk, Kornél segítesz? Addig elkezdem beindulni. Jó, meg is találd akkor a Csabit is, köszönjük szépen. Az jó, hogy nem tud elindulni az autó. Nem? A rajtprogramot pedig majd itt lesz a kéziféken. Jó? Egyes, ráengeded egy picit a kuplungot, kézifékkel visszafogod, nyomod a gombot, és így mindent elengedsz egyszerre. Jó. Ennyi a rajt. Jó. Semmit nem kell csavarni a vitát. Semmit sehol. Jó. Meddig melegítsük a hűtővizet? 70 körül jó, úgyhogy ha mész egy fél kört vele, az már úgyis jó. Csak elárulok titkot, ilyenkor, amikor ilyen nagyon meretten ül és néz maga elé, ő nagyon odafigyel rá, hogy a vízhőmérsékletnek az olaj megfelelő legyen, ő addig nem indul el versenyautóval. Óvja, nem csak mindenkiét, a sajátját is, meg nyilván így mindenki. Abszolút tapasztaltam. Kérdez, hogy mikor mehet vele, hogyan mehet, és mondtam, hát olyan 70 körül, hogy azt a 70 megragadta a fejébe, és 68-ra nyitottam neki, hogy mehet szám nyugodtan. Nem, ő ilyen nagyon-nagyon akkurátus ebben, nagyon vigyáz mindenkinek a cuccára. Hát a magáéra meg úristen. Ja, hát az felháborító. Na, hát tényleg nagyon kíváncsi vagyok. Meg szoktuk kérdezni a versenyzőktől, hogy mennyire izgulnak, amikor így idegennek odaadják a kocsit. Most csinálok ilyet először, nagyon izgulok. Végre egy újabb őszinte ember. Már héttel ezelőtt Szabó Krisz volt itt. Ő azt mondta, hogy nagyon izgul, de hogy jót menjen a kocsi. Nem azt, hogy odaadtam, hogy jó legyen az eredmény. Hát az egy elmebeteg autó. Hú, nagyon. Mondjuk a csücsónak nem kell magyarázni, Ja, hát gondolom, hát ugyan ilyesmit terelget. Ez egy nagyon érdekes dolog. Régen hallottam valamelyik öreg versenyzőtől, hogy ugye a barátnő, a fogkefe és a versenyautó az, amit nem igazán ad kölcsön az ember. Ez így van, igen. Ezért is nekünk óriási megtiszteltetés mindig, amikor valaki idead ilyen technikákat. Tehát azért... És egyre több az ilyen beteg. Igen, és hála Istennek, de látják, hogy nagyjából vigyázunk rájuk, így egyre többen vannak. Menj már! Miért szól, Dick? Jézus! Mi ereje van? Az lesz pofátlan, amikor majd előbb-utóbb egy ilyen kis autó bele fog csúszkálni a négykerekes versenyautók idejében véletlenül. Én pont ezt beszéltem itt az előbb a srácokkal, hogyha valamilyen repülőrajtos módon lehetne megoldani, akkor ezekben a szűk kanyarokban abszolút. Abszolút. Akkor nagyon kevés lenne ennél komolyabb, igen. És állítom, hogy gyorsabban tudtok vele meg korábban kigyorsítani, mint például a szuperkárral. Teljesített köridő 45,911 ezred. 45,911 ezred. Tehát az első R5-ös időt, amikor még a Fábiával mentek, akkor azt megverte. Jó mentél. Rajt volt, de úgy látszik, ez volna Látszott, hogy élvezted? Igen, ez jó volt. Jó is az idő. Igen? Első R5-ös időt is megverte. Tényleg? Hát amikor legelőször mentél R5-tel. 45-900. Az nem rossz. Egy másodpercet gyorsabb, mint bármilyen kétkerekes. Jánosunk melegít, addig azért gratulálok, mert ezzel a 45-900 elejével ezzel megverted még az első Fábiás idődet is. A legjobb kétkerekes versenyautónál mentél 6 tizeddel jobbat, ez ugye a Peugeot 208 R2 rally autó, a Swift Super 1006-nál pedig 1,1-jel mentél gyorsabbat.
És nem emlékszem őszintén tisztán, de talán nem mentél ilyen gyorsan a szuperkárral se pár héttel ezelőtt. Valami hasonló sikerült, csak sajnos. Mesélj, hogy milyen élmények vannak benne. Hozzáteszem, azzal a körrel tökéletesen elégedetlen voltam. Ezek szerint ezzel viszont igen. Még Csúcsú is megdicsér. Igen, köszönöm szépen. A srác, aki annyira meg van feszülve. Ennyi teszt Ja, után. teljesen, és azért mondom, hogy szerintem ő jobb időt fog vele menni elvileg. Tehát azért mondom, hogy ezzel jobban elégedett vagyok így egy körből, amit ki tudtam hozni. Az rajtam az megint rossz volt, valamiért az nem. De az autó a szenzációs. És a vezethetősége. Meg ezek a hangok, ami jön belőle egy 1.6-os szívómotorból, hát fél, mint a szét akarna tépni mindent. Csak ennek nem csak a hangja nagy, hanem megy is előre. Mert ugye sok olyan autót látunk, hogy nagy hang és semmi, igen, de ez megy is előre, nagyon tetszik. Tényleg ezzel nagyon élmény menni. Milyen nézni kívülről, hogy gyorsan mennek vele? Jó egyébként. Elsőre volt egy másik szó, de azért a végén jó. Jó egyébként, nyilván ilyenkor azért úgy az ember szívesen menne, persze, de jó hallani. Eddig csak bentről hallottam, de kívülről is brutál. Elképesztően nézd meg, hogy megy. Pontos volt ez is, nagyon rá van feszülve. Jó, hát ugye itt. Megőrült. Persze. Óriási, nagyon köszönjük. Na, nagyon szívesen. Ez figyelj, felháborító. Tehát még én is örülök, hogy nem megyek. Teljesített köridő 44,981 ezred. Ő ki tudta teljesen autózni. 81 ezred. Az első Fabiánál 1 másodperccel gyorsabb, és konkrétan 3/10-re van a szuperkárból. Igen. Remélem. De láttuk, hogy teljesen rá volt feszülve. Igen. De legalább bevallja. Szerintem ez nagyon nagy könnyebbség, hogy ugye Zsoltnak köszönhetően egy ilyen autóval, vagy majdnem ilyennel nagyon sok kört mentem. És úgyhogy a bemelegítő köröm az volt, hogy elpróbálom, hogy mi mindent csinál másképp, de már majdnem versenytempóba, és utána csak a sikán féktávot rontottam, úgyhogy a levezető körben azt még kipróbáltam, hogy kéne jól megcsinálni. Ezt tulajként biztos öröm hallani, igen? De hogy iszonyatosan erős, nagyon szól, azt csinálni, amit én szeretnék, nagyon durva sper van benne, tehát hogy kanyarba végig állsz a gázon, ahogy eldöntötted, hogy merre mész. 44.900, tehát nem, hogy az első Fabia R5 időtöket megvertétek, hanem 3/10-re sincs a szuperkár időtől. És 1,5 másodpercre van a legjobb kétkerekestől, ugye a 208 R2-től, és most már 2 másodperc fölött van a másik. Igen, és ez tényleg gyakorlatilag csak a rajt, mert csak a rajtban ugye nagyon sokat forogtott alattam a kerék. Gyorsultam, de forgott alattam a kerék, tehát csak a rajtba kapom azt. Jó, a szuperkárral messze nem sikerült jól menni. Persze. Meg hát nyilván egy ilyet könnyebben autóztok ki első. Azért szerintem végre. ezt Jani most teljesen Én is azt gondolom. 95%-ba kiautóztam. Hát úgy emelgette a kerekét, meg úgy dobálgattad. Ugye kicsit lágy volt, tehát hogy tudnék még beszélgetni beállításról, de tudtam, hogy kb. Ők ilyenre szokták állítani, ugye ez is szerencse Zsoltnak köszönhető, hogy ültem már ilyen lágy autóba is. Úgyhogy abszolút mindenben azt csináltam, amit én gondoltam, abszolút nem idegesített, én is éreztem belülről, hogy emelgeti a kerekét, mondom, biztos majd bólogattok, hogy ez így van jól. Úgyhogy teljesen nagyon jó végig. Ugye az a magyarázat ennek a látságnak, hogy a rallycross nem csak aszfalton történik, hanem van murvás része is a pályának, és pont ez az, amikor az van, hogy olyan autó a jó, ami sehova se jó, se murvára, se aszfaltra. És hát nyilván pályáról pályára állítgatok, hogy mennyi aszfalt van, mennyi ugrató van, mennyi murva. Sajnos ezen a héten sem ment mindkét autónál a telemetria, miután a rallycross autóban áram hiány nem működött a rendszer. Így csak az RS Ranyottit tudjuk kiértékelni, amelynek összességében minden bizonnyal több melegítésre lett volna szüksége. Csabi alatt ráadásul megcsúszik a kuplung a rajtnál, majd el is váltja magát, ami nem tesz jót az időeredménynek, így Jani éri el a 60-as tempót gyorsabban, egész pontosan 4,586 ezred alatt. A hosszú egyenesre is Jani fordul rá korábban, és a csúcssebesség 113,14 km/h-val is az övé. A pálya második része már egyforma a két pilóta között, de ez már nem sokat segít Csabi. Az oldalgyorsulási értékek mutatják igazán, hogy nem volt elég meleg a gumia a Renault-nak, hiszen alacsonyak, főleg a gyorsulási és lassulási értékekhez képest. A lassulás például 1,7 G, ami igen jó eredménynek számít.
Köszönjük Kornélnak, hogy ide hozta. Köszönöm Csoda szépen volt a nektek, mert lehetőséget. ügyesek voltatok, és hát megint sikerült egy abszolútot döntenünk. Most kétkerekes abszolútot, mocskos jót mentek. Kövessetek bennünket YouTube, Facebook, Insta, lájkoljatok, sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu